Debrecenben masszív nemzetközi porondra is lépő vízilabda csapatot hozott létre, majd a szakítás után a berlini Spandauval harcolt a BL-ben Gyöngyösi András edző, aki hazatér, hogy Szombathelyre szerződjön egy élvonalbeli felnőtt gárda létrehozásának álmával, tervével. A Vasi megyeszékhelyen 1999 óta építik a hátországot. A szintugrás részleteit Tojás csábítója, az Aligátor vízilabda utánpótlás SS stratégiai igazgatója, Juhász Tibor meséli el nekünk már is. Jó reggelt kívánok! Szép reggelt kívánok! Tibor, ugye 15 éve, hogy belevágtok a Szombathelyi vízilabda újjáélesztésébe. Mihez kellett ez a másfél évtized, hogy most eljussunk oda, hogy egy felnőtt vízilabda csapat lehetőségéről beszéljünk? Gyakorlatilag egy olyan alapot kellett teremtenünk. Hát én azt gondolom, hogy igazán egy helyi sport úgy működik, és úgy működik jól, ha helybéli gyerekek alkotják a csapat lényegét. Egy felnőtt csapat nem működik utánpótlás nélkül. És mi az utánpótlásról kezdtük el a munkát. Tehát a nehezebbet választottuk. Tehát valaki azt csinálja, hogy létrehoz, toboroz egy csapatot, aztán majd utána utánpótlást épít, itt meg fordítva hát itt történt, fordítva, sőt, a piramist alulról kezdték alapozni. Ahogy szokás. Uh-huh. Tehát, ahogy egy erős piramist, egy stabil piramist fel lehet építeni. Na most tehát, egyébként hogyan kezdődött annak idején? Ugye öreg volt, hogy pólózon, ezért inkább utánpótlás egyesületet csinált. Hát egy git egyletet alakítottunk először, mert érdekes volt Szombathelyen, mi vízilabdáztunk a 80-as években, csak aztán betiltották a vízilabdát. Igen. Uh-huh. Mert zavarta a úszást és a vendégeket. Ez 87-88-ban volt, tehát úgy indult, hogy úsztunk, és véletlenül beesett a labda a medencébe, és onnantól vége volt az úszásnak, és vízilabdáztunk. És hát később az utánpótlást szerettük volna megteremteni. Én úgy éreztem, mert most már súlyomnál fogva, és meg koromnál fogva, és maximum műkedvelő lehetek a medencébe, viszont a gyerekeknek szerettünk volna teremteni egy értelmes szabadidőt és egy értelmes, egy sikeres sportágba bekapcsolni őket. Ami azóta épült, az most számokban hol tart? Tehát hány gyerek, milyen korosztályok, tehát mire kell most tovább építkeznie Gyöngyösi Andrásnak? Én kicsit visszamennék magába az építkezésbe, tehát azért változott a világ. Az én gyerekkorom óta eltelt már legalább 4 év, és változott azóta a világ. A szülők elfoglaltabbak, a sport nem annyira fontos, ezért próbáltuk megelőzni úgy a dolgokat, hogy iskolai keretek közé szorítottuk be a vízilabdát, tehát a szülőknek kényelmessé tettük, és az első 4 évben... Helybe ment a vízilabda, iskolában visszük a gyerekeket úszodába, autóbusszal, és minden napközi ott bemegy, ért az anyuka, a gyerek túl van már az edzésen. És ezt 4 évig gyakorlatilag gondtalanul űzi a szülő, és arra már megfertőződik annyira az anyuka vagy apuka, hogy ő ugyanúgy ott áll. Hány fertőzött van most Szombathelyen? 162 gyerek van. 162 gyerek. Ennek az egész klubnak gondolom a társasági adókedvezmény rendszere az adott egy nagy lendületet. Az mindenképpen, tehát abból tudtunk autóbusz vásárolni. Tehát előtte is, hát gyakorlatilag az iskolai képzés 13 éve működik, tehát általános iskolában, 2 általános iskolában vannak jelen a edzőink, és középiskolában egy jó nevű, a Nagylős gimnáziumban úgy szintén folyik tovább a képzés. Na most itt azért jó nevű edzők is megfordultak segítőként, ha csak említhetem kezdetben, Vince Balázs volt szaktanácsadó, és aztán hát jöttek például a szerb, meg vannak szerb edzők is. Most ez az egész szakmai háttér hol tart, mennyire van készen? Hát ezt majd a Tojás eldönti, de úgy gondolom, Gyöngyös András eldönti, úgy gondolom, hogy elég komoly a szakmai hátterünk, tehát nem valunk szégyent. Egyrészt, ahogy említette, szerb edzőink vannak, akik a Becsei iskolából jöttek, tehát elég jó alapokat kaptak. És Ástimát mondanám, aki Szombathelyi nevelés, aki még anno Szombathelyen kezdett el vízilabdázni, és aztán Dunaújvárossal lett magyar bajnok, világbajnoki 4. helyzet volt a juniorba, ő jött vissza Szombathelyre, mint edző, tehát elég jó kezekbe került. Mert hogy a Szombathelyi poló unisex? Hát vannak lányok is, igen. Uh-huh. Na most, akkor kevesen, de vannak. Aha, na most eljutunk a nagy ugráshoz. Akkor most ott tartunk, hogy végre felnőtt pólót a városnak, Szombathelyi pólósokkal, igaz? Így van. És mert hogy már ott vagyunk korba is, hogy a gyerekek... 16 éves gyerekeknél tartunk, tehát OB2, OB1B, és aztán a határa csillagoség. Na, de hogy néz ez ki ez a terv, meg ez az álom? Megérkezik Gyöngyösi Tojás, mi fog történni jó esetben jövőre, és mi lesz mondjuk 3 év múlva?
Hát jó esetben jövőre, tehát az OB2-vel kezdünk az idében, bízok benne, hogy a gyerekek, a Tojás látta őket egyébként, volt szombaton, most egy pár napot, és bízok benne, hogy velük és esetleg egy-két játékosak kiegészítve mindenképpen az OB2-ből tovább tudunk lépni egy év alatt, és ott már az OB1-B-be jut a csapat. Én bízom abban, azért vannak úszodafejlesztési tervek szombaton, úgy szintén egyetemi fejlesztési tervek, ami vonzó lehet mondjuk egy mechatronikai egyetemen tanulni. Én úgy tudom, a Decker Ádám is egyébként pont ilyen szakra jár, tehát Decker Ádámoknak esetleg vonzó lehet szombathelyen tanulni tovább egyetemen, és ott egy-két meghatározó névvel kiegészítve szeretnénk eljutni az első osztályig. Hát lehetőleg minél hamarabb, igaz? Az se baj, nem, hogyha nem. Nincs ilyen, hogy évenként ugrani egy osztályt, azért ez ennyire nem sürgető a nyomás? Én azt gondolom nem, tehát inkább stabil legyen. Most 15 évet tudtunk várni, akkor azt gondolom, hogy pár éve már nem újjon. Tehát ne. Azért a piramisnál a közép rész is fontos, hogy nehogy ledőljön a teteje. A világos, azért ott malterozni kell majd még. Na most, ha már szóba került az úszoda, létesítményhelyzet, ennek a jelenlegi állapothoz képest mikorra is mi lesz majd a kifutása? Hát egy-két éven belül fel kell, azért szerencsés helyzet vagyunk szombaton, van egy 30 éves vagy 30 éves úszoda, ami azért nem egy csúnya úszoda, tehát ott játszott a magyar válogatott még, a jelenlegi elnök úr Kemény Dénes vezetése, Indezit Roadshow-t rendeztünk szombathelyen, Volvo Kupa volt szombathelyen. Junior világbajnokság olyan sikerrel, hogy én nem is tudom, mikor láttam, hogy kerítésen szöktek be az emberek, mert nem volt már hely a lelátón is. Tehát ez a tavalyi Junior VB ez jelezte, hogy jó út az, hogy akkor még komolyabb legyen a póló szombathelyen. Hát az is adta többek között a lökést. Igen, az volt egy ilyen végső lökés. Az volt egy, igen, meg plusz az, hogy a gyerekeknek mindenképpen kellene példaképek, hiszen azért elég sok játékosunkat csábítanak el Budapest és más egyesületek is. Na most Tibor, ennek azért van egy, a piramisnak egy anyagi megalapozása is. Ezeket a nagyon törő terveket, ezeket elsősorban önkormányzati, városi támogatással gondolják? Nem. Hát egyrészt vannak szponzorai most is az egyesületnek, olyan, nem szponzort, mondok, mecénásokat inkább. Uh-huh. Jó, nevezzük őket úgy, mert én azt gondolom, hogy a mai sportban... Nem kivenni akarnak. meg nincs reklámértéke pillanatilag, azt gondolom, a utánpótlás sportnak ilyen szinten. Tehát mecénásaink vannak, velük megerősítés az egy szombati ipari központ. Tehát egy nagyon erős ipari központ, tehát Szombathely, Szentgotthárd. Tehát Szombathelynek el kell, azt gondolják, hogy el kell tudnia tartani egy stabil első osztályú vízilabda csapatot. Hát én azt gondolom, hogy igen, azokkal a cégekkel karöltve, akik Vas megyében, Szombathelyen vannak, hát most nem sorolnék neveket, de azért nagy koncernek komoly gyáracsékkel képviseltetek Szombathelyen. Na most, ahogy Gyöngyösi Andrást ismerjük, valószínűleg végcélnak nem fog megfelelni az neki, hogy egy kedves kis stabil, a középmezőnyben ellubickoló élvonalbeli középcsapatot formáljon Szombathelyen. Nekem se. Nem? Nem, hát az ember, ha valamit csinál, legjobban szeretné. Tehát mindig a legjobban. Tehát Győri kézilabdas úgy indult, hogy miért fognak nyerni. Hát a szomszéd vár, és akkor itt igen. Na de most akkor ennyire, tehát ennyire komolyak az álmok? Hát az álmok mindig komolyak, igen, persze, komolyak az álmok. Legyen egy mondjuk 5-6 év múlva a legjobb, a Final Four-ban, a magyar bajnoki Final Four-ban vízilabdázó Szombathely? Hát ha az anyagi lehetőség megengedik, akkor akár az is, de nem szeretnék azért én nagyon előre menni. Uh-huh. Tehát Szombathelyen azért úgy működik a sport, hogy amivel megegyezünk mi edzőkkel, mi játékosokkal, azt mindig korrektül be is tartjuk rá. Az biztos, hogy bármi is lesz és bármilyen sebességgel, ez a helyi jelleg, ez mindig dominálni fog? Nem fordul át egy színnél ilyen légiósba? Biztos, nem, hát kellenek légiósok, biztos, hogy kellenek légiósok, olyan, de olyan légiósok, akik példaképek. Most Magyarországon az ilyen szempontból szerencsések vagyunk, mert vannak példaképek, akiktől tanulhatnak a játékosok. Na, hát én a magyar sportban azt látom egyébként más sportákban, hogy az a túl sok légiós például nagyon nagy problémát jelent. Tudok Szombathelyi példát is mondani, tehát van egy kosárcsapat, aki most helyi játékosokkal dolgozik, 3 mérkőzés nyert egymás után az új edzőjükkel, és újra megemelkedett a nézőszám. Tehát a 200 nézőről 1500-2000 néző ment be.
mert kíváncsi a saját játékosaira. És mit gondol, ha jó fog menni a póló és lesz élvonalbeli póló Szombathelyen, akkor annak mekkora közönsége lesz? Hát én azt gondolom, hogy az úszónak kicsi hozzá, tehát bármilyen rendezvényünk volt, most is egyébként gyermekmeccseken 200-300 ember ott van, hozzátartozók szülők, tehát van egy közönség a szombathelyi vízilabdában. Tehát lesz, teltházas vízilabda lesz Szombathelyen. Igen, azt gondolom, szeretnénk. Hát jó munkát hozzá, és akkor majd figyelni fogjuk, és visszatérünk a témára. Köszönöm szépen, hogy itt van. Én köszönöm.